A világon nekem vannak a legszuperebb szüleim, de amikor mérgesek rám, befogom a füleim. Milliószor kérik meg, hogy mossam meg a kezeim, ne piszkosan dörzsöljen meg vele a szép szemeim. Rengetegszer szólnak rám, hogy fújjam ki az óromat, megkérnek, hogy édességből ne egyek meg túl sokat, megijednek, ha puszta kézzel fogom meg a pókokat, hát még hogyha sáros talppal teszem be a lábamat. Szeretem, hogy vigyáznak rám, ha viccesek és boldogak. Tudják, hogy jó gyerek vagyok, aki néha szót fogad, ha nem éppen a tévében néz tiltott durva dolgokat. A világon nekem vannak a legszuperebb szüleim, velük telnek oly csodásan a szép gyermekéveim. Ott lesznek ők velem mindig, ha kinyújtom a kezemet. Létezésük szeretettel tölti meg a szívemet.